A Biofil Kft. Immáron 15 éve foglalkozik talajoltóanyag kutatással, és a megelőző időszakban ugye már kifejlesztett egy olyan talajoltóanyagot, amelyet tulajdonképpen egy második generációs talajoltóanyag nevezhetünk, ami azt is jelenti, elsősorban azt jelenti, hogy tulajdonképpen már ott sikerült ötvözni azokat a növényi növekedés serkentő és talajerőpótló tulajdonságokat, amelyek biztosítják a hatékony talajoltást. Azonban ez a talajoltóanyag is, tehát amit korábban a Biofil Kft. Kifejlesztett, csak egy normál, nem stressz tulajdonságokkal rendelkező, tehát nem savanyú kémhatású, nem só terhelt talajon működik elsősorban. Igazából megállapítható, hogy a talajok többsége viszont valamilyen abiotikus stresszterheléssel rendelkezik. Ennek az az oka, hogy már szinte 60-80 éve műtrágyázzák a talajokat, vegyszerezik a talajokat. Magyarországon a talajoknak körülbelül a 30-40%-a a savanyú kémhatású kategóriába esik, és egy 10-15%-a pedig sóterhelt. Tehát erre megoldást kellett találni, és erre volt tulajdonképpen 6 évvel ezelőtt, sőt 6-7 évvel ezelőtt az a kutatásfejlesztési projekt, amelynek a célja az volt, hogy vajon találunk-e olyan stressztűrő talajbaktériumokat, amelyek képesek savanyú talajon, sóterhelt talajon, lúgos talajon, tehát szikes talajon is ugyanezeket a PGPR, tehát növényi növekedés serkentő és talajerőpótló, sőt, egy újabb szempontot is figyelembe vettünk, talajszerkezetjavító, ez azt jelenti, hogy képes olyan exopoliszaratokat termelni, amelyek agregátumba fogják a talajmorzsákat, és vízmegtartó képességgel is rendelkeznek. Mindezeket a hatásokat ötvözve végül is sikerült találnunk olyan baktériumokat, amelyeket aztán egy talajoltóanyagban tudtunk előállítani. Ki tudtuk válogatni a baktériumokat, mégpedig úgy, hogy ebben a rendszerben osztályozást is bevezettünk, és pontszámokat adtunk ezeknek a baktériumoknak. Mintegy 100 féle baktérium törzset kiválogattunk az osztályozás alapján, ezeket identifikáltattuk az ELTE mikrobiológiai tanszékének segítségével, DNS alapon természetesen, és már legmodernebb módszerekkel. Ezek után természetesen még megvizsgáltuk, hogy van-e köztük olyanok, amelyek valami fajta patogenitással rendelkeznek, ezeket kizártuk, és végül megkaptuk azt a baktérium törzsszámot, ez mintegy 30-40 baktérium volt, amelyek a legmagasabb pontszámmal rendelkeztek ebben a rendszerben, és alkalmasnak találtuk arra, hogy jók, alkalmasak talajoltóanyagnak. 2008-ban elindultak a Sanitman Kft-vel közösen olyan fejlesztések, amelyek azt tűzték ki célul, hogy egy újabb generációs, egy harmadik generációs talajoltóanyagot fejlesszünk ki, és hozzunk a piacra. Ez lett végül is a mostani sikerterméke a Biofil Kft-nek, ez a talajspecifikus talajoltóanyag, a savanyú, lúgos és normál talajra alkalmazható biofil talajoltóanyag. Kutatásainkban szorosan együttműködünk a Biofil Kft-vel, akinek stratégiai partnere vagyunk. Olyan új típusú mikrobiális talajoltóanyagok fejlesztésében veszünk részt, amelyeket célirányosan alacsony termőképességű vagy leromlott mezőgazdasági területekre szánunk. Ide tartoznak például a talaj kémhatás, sókoncentráció, vízmegtartó képesség, talaj szerkezet szempontjából kedvezőtlen talajok. A talaj nem szimplán egy termesztőközeg, amelyben a gyökerek megkapaszkodnak, illetve a növényeket ellátja tápanyagokkal. Elképzelhetjük, hogyha a kezünkbe veszünk egy marék talajt, abban annyi mikroorganizmus él, amennyi a Föld népessége. A talaj tehát egy rendkívül összetett, komplex, élő rendszer, amelyekben versengések, együttműködések zajlanak az
apró kis élőlények milliárdjai között egy egészen finoman hangolt, molekuláris szinten zajló kommunikáció folyik. Ez tartja egyensúlyban a talaj élő rendszerét. Hogyha ebbe a rendszerbe beavatkozunk helytelen talajműveléssel, vagy műtrágya használattal, peszticid használattal, ez a nagyon sérülékeny finom hangolás összeomlik, és a talajélet pusztulásnak indul. Számos mikrobiológiai folyamat a talajban a növényre nézve kimondottan kedvező. Így például a nitrogénkötők, az ásványi mobilizáló baktériumok tápanyagokkal látják el a növényt, de ide sorolhatjuk a tarlóbontásra képes gombákat és baktériumokat is. A talaj mikroorganizmusok közül számos olyan hormonokat is képes termelni, amelyekkel a növény fejlődését, növekedésének serkentését tudják kiváltani. Sajnos manapság a mezőgazdaságilag intenzíven művelt talajokban ennek a mikroflóra tömegnek már csak töredéke található meg. Azt is tudjuk irodalmi adatokból, hogy például Európában a talajpusztulás mértéke 17-szer nagyobb, mint a természetes talajregenerációjé, Kínában pedig 57-szer nagyobb a talajpusztulás, mint a talajregeneráció. Cégünk elsősorban olyan stressztűrő, nitrogénkötő baktériumok után kutat, melyek ilyen talajon hatékonyan képesek szaporodni, illetve működni. Cégünk kutatási területéhez tartozik a szója és a borsó gyökerén élő gümőképző rizóbiumoknak a kutatása is, így kapcsolódunk a biofil szója és a biofil borsó termékek fejlesztéséhez is. Vizsgálati rendszerünk alkalmas a rizóbium és a bradirizóbium törzsek stressztűrő képességének a mérésére. A laboratóriumi vizsgálatokban jól szereplő baktériumtörzsek tenyészedényes kísérletbe kerülnek növényszobában. A növényszoba szabályozott szellőztetésű, hőmérsékletű és megvilágítású. A kísérletek különféle talajokban folynak, a talajok kémhatásban és kötöttségben különböznek egymástól, így a kísérletekben részt vesznek csernózium talajok, szoloncság talajok, réti öntés talajok, savanyú barna erdőtalaj, csak hogy a fontosabbakat említsem. Általában kukoricán, őszi búzán, tavaszi árpán és szóján folynak a növényoltási kísérletek. A kísérletekben vizsgálhatjuk egyes oltótörzsek hatását a növények biomassa termelésére, a kelési erejére, a növekedési erejére, és mérni tudjuk a hajtás és a gyökértömeget. Oltásokat nem csak egyedi törzsel végezhetünk, hanem törzskeverékekkel is, ilyen módon kísérletekkel optimalizálhatjuk a komplex, több komponensű oltóanyagok fejlesztését. A Biofil Kft. Baktériumtrágyáinak gyártását a Geosan Kft. Balatonfürdői fióktelepe végzi. A gyártás folyamata itt a laboratóriumban kezdődik nálunk. Mi fogadjuk a Biofil Kft. Laboratóriumában készült gyártási baktérium oltóanyagokat. A tenyészeteket csak steril körülmények között tudjuk kinyitni. Erre szolgál az úgynevezett lamináris áramlású munkaszekrény, aminek olyan a kialakítása, hogy a munkatér belsejében csiramentes szűrt levegő van. A laboratórium feladata, hogy ezeket az oltóanyagokat steril körülmények között egy speciális edénybe juttassa, amit mi oltófejezett lombiknak nevezünk. Az oltófejezett lombikok arra szolgálnak, hogy ezeket a baktériumtenyészeteket az üzemi fermentorokba juttassuk. Tehát nagyon fontos, hogy minden steril körülmények között történjen. Tehát ez garantálja azt, hogy csak azok a baktériumok kerülnek bele az oltólombikba, amiket a gyártó szándéka szerint a termékben viszont szeretne látni. A baktérium készítmények gyártását az üzemi helyiségünkben 100, 400, 600 és 1000 literes saváló fermentorokban végezzük.
A fermentáció tulajdonképpen úgy kezdődik, hogy összeállítunk a baktériumok szaporodásához kedvező tápközeget, ezt táplevesnek hívjuk, és lesterilizáljuk. Ezután történik a készülékek beoltása a korábban említett oltófejes lombikkal, ami tartalmazza a baktérium tenyészetet. Ezekben a készülékekben a baktériumoknak az életfeltételekhez szükséges körülményeket biztosítjuk, tehát levegőellátás, megfelelő keverés, hőmérséklet. 18 és 36 óra elteltével ezek a baktériumok körülbelül 1x10⁹-es darab per köbcentiméter számban elszaporodnak a fermentlében, és ezzel gyakorlatilag el is készül a kívánt mennyiségben a tenyészetünk. A biofil talajoltó termékek több törzses készítmények, és ezeket a törzseket egyedi fermentációkba külön-külön fermentáljuk le. A fermentáció elkészülte után egy hűtött bekeverő tartályba gyűjtjük az anyagot, és onnan történik a termék kiszerelése nagy tisztaságú körülmények között. A megfelelően kiszerelt termékeket elszállításig hűtőkonténerben tároljuk. A gyártási folyamatot többszöri mintavételezés során ellenőrizzük. Laboratóriumunkban mikroszkópos ellenőrzést, illetve pH mérést végzünk. A mikroszkópos ellenőrzés célja, hogy megállapítsuk a kívánt sejtszámot, és tulajdonképpen ezeknél az ellenőrzéseknél dől el, hogy elkészült a fermentáció, és leállítható a gyártási folyamat. A gyártási folyamat során ezekkel az ellenőrzésekkel végig tudjuk garantálni, hogy a végtermékben megfelelő csiraszámban, tisztaságban életképes és szaporodásra képes talajbaktériumok legyenek.